Ezek a tárgyak és relikviák foglalják össze a Gemenc nagydíj kerékpáros verseny fél évszázados történetét a Szekszárdi Wozsinski Mór Múzeumban. Azt, hogy hogyan született ez a nagydíj, hogyan jött a gondolat, hogyan hozták létre, kik voltak az alapítók, és a legendás bajnokoknak is emléket állít ez a kiállítás. A szekszárdi versenyzők relikviái mind kikerültek a kiállításban. A kiállítás kurátora elmondta, hogy egy ilyen meghatározó, 5 évtizede működő sporteseménynek mindenképp emléket szerettek volna állítani. Egy ilyen kisváros, mint Szekszárd történetében egy 50 éves időintervallum egy jelentős dolog. Jelentős az, hogy egy sportesemény életben tudott maradni a nehézségek ellenére, mert voltak nehezebb időszakok, de mégis életben maradt, mert a szekszárdi közönség szeretettel éltette ezt a versenyt, és azért gondoltuk úgy, hogy megérdemel egy ilyen kiállítást, megérdemel egy megemlékezést. A tárlaton bemutatott tárgyak, dokumentumok és fényképek jelentős része Szabó Kovács János tulajdonát képzik, aki az elmúlt évtizedek során kitartóan gyűjtötte a Gemenc nagydíj relikviáit, hogy méltó módon megőrizhesse azokat az utókornak. Az első alkalommal, hogy ez spartakiákként indult ez a verseny, és akkor második évben ugye a megalkotói név szerint szeretném őket megemlíteni őket. Pálinkás István, a Spartak sportkör elnöke, Brodics Béla, az országos Spartakusz sportkörnek a vezetője, Petics József, még ma is élő, és Nádár Konrád, aki remélem mai napon is találkozunk velük. Ódor János Gábor igazgató is méltatta a nagy múlt rendezvényt, valamint azokat, akik a kiállítás megrendezéséhez hozzájárultak. Ez a tárlat egy 50 esztendős és Szekszárd közéletét is előteljesen meghatározó sporteseményének próbál emléket állítani. Minden bizonnyal sokan tudják, hogy 50. alkalommal kerül megrendezésre most július 12-13-án, a Gemenc nagydíj, és hát ez az 50 évhez kötelez nem csak a szervezőket, hanem Szekszárd múltjával foglalkozó intézményeket is. Berlinger Attila, Szekszárd újonnan megválasztott polgármestere is köszöntőt mondott. Mint fogalmazott, sok emlék fűzi őt is ehhez a versenyhez. Annak idején még hölgyészi kisgyermekként én azt gondolom, ez volt a nyár fő eseménye, az a kritérium verseny, ami áthaladt a 70-es évektől kezdve Tornamegye számos településén, a számunkra gyerekeknek és az ott lévő közönségnek is egy óriási eseményt jelentett. Ahogy jöttek a porfelhő lovagok és elképesztő sebességgel szelték a főutcát. Az 50 éves ikonikus sportesemény tárlata átfogóan mutatta be a verseny elmúlt fél évszázadát.